Szervusztok, jó estét! És csak annyira jó volt, amit Pásztor Jukka mondott. Nem gondoltam volna, hogy valaha az életembe fogok hallani egy üzenetet a napkollektorról. De ez csodálatos, tényleg egy nagyon jó gondolat. Köszönjük szépen! És az előttem szólókhoz még egy gondolat. Az Iván beszélt a jó zsíros állásról, és gondolkodtam azon, hogy mi lehet az a jó zsíros állás. Aztán arra gondoltam, hogy a hentes, igen. Az estére jó zsíros, tényleg. Jó, akkor készen vagytok? Isten igéjét befogadni. Furcsa, itt erre billen a terem. Ez az oldal majdnem tele van, itt meg alig ülnek. Itt reggel kiöntöttek valamit, vagy? Jó, oké. Egyébként, hogyha van kedvetek, akkor gyertek előrébb. Csak ne tátongjon itt elől ez a sok üres szék, onnan hátulról, gyere. Lehet, hogy te még nem tudod, új vagy itt, de a Kenneth az csak a 6. sorig van, úgyhogy, úgyhogy gyere. Jó. Mielőtt elkezdeném az üzenetet, múlt hét szombat óta várunk egy fotót, egy kis új jövevényről. De eleddig még nem érkezett meg, úgy látszik valahol az éterben elakadt. Úgyhogy most már nem húzzuk tovább, bejelentjük, hogy Barcsáiknak megszületett a kislányuk múlt héten. És jól vannak, és köszönik szépen az imákat. És a gyülekezet növekedésnek ez is egyfajta módja. Kérlek, lapozz velem János első leveléhez, és ott a 3. fejezetnek az első versét nézzük meg. Lássátok meg, milyen nagy szeretettel tanúsított irántunk az Atya, Isten gyermekeinek neveznek minket, és azok is vagyunk. Azért nem ismer minket a világ, mert nem ismerte meg őt. Drága mennyei atyánk, csak annyira köszönjük mindazt, amit eddig hallottunk. Köszönjük az igédet, köszönjük a szeretetedet, köszönjük a kegyelmedet, köszönjük a te pizzádat, Uram. És csak kérünk téged, Urunk, hogy kent fel ezeket a gondolatokat. Te szólj, Uram, pulpitusról, egyenesen a szívünkhöz. Drága nevedben, Krisztus nevében. Amen. János itt 3 nagyon fontos állítást tesz. Az első állítás az, hogy Isten nagy szeretet tanúsított irántunk. Aztán a második állítás az, hogy Isten gyermekei vagyunk. És a 3. állítás az az, hogy Istent nem ismeri a világ, ezért minket sem ismer. És kezdjük ezzel, kezdjük hátulról, hogy azt mondja János, hogy nem ismer minket a világ. És ez egy nagyon érdekes kijelentés, hogyha belegondolsz. Mert joggal mondhatnád azt, hogy hát a főnököm az világi, és mégis ismer engem. A szomszédom világi, és mégis ismer engem. Az újságos is ismer, a klubból is ismernek, a foci csapatból is ismernek. Miért mondod azt, hogy nem ismer minket a világ? És persze, a világ egyfajta módon ismer minket. A főnököd ismer úgy, mint az alkalmazottját. De János itt arról beszél, hogy úgy nem ismer minket a világ, ahogy kellene, hogy ismerjen. Azért nem ismer, mert nem ismeri Istent,
és ezért nem ismer minket úgy a világ, mint a gyermekeit, Isten gyermekeit. A világ nem ismer minket úgy, mint Isten gyermekei. A világnak fogalma nincs a kereszténységről. A világ összekeveri a kereszténységet a vallással, de nem ismer minket olyan módon, ami a valóságot fedi le, hogy mi Isten gyermekei vagyunk. Mi Isten gyermekei vagyunk. És persze nem is ismerhet minket, hiszen 2 Korintus, illetve 1 Korintus 2.14 azt mondja, hogy a természeti ember nem tudja megérteni a természet fölötti dolgokat. A szellemi dolgokat egy természeti ember nem tudja megérteni. Márpedig az, hogy mi Isten gyermekei vagyunk, az természet fölötti dolog. Az nem egy hétköznapi dolog, az egy természet fölötti dolog. És mivel nekünk sincs semmi közünk a világhoz, ezért a világ sem ismer minket. 1 János 2-ben azt olvashatod, hogy ne szeresd a világot, mert minden, ami a világban van, az nem Istentől van. Úgyhogy semmi közünk nincs hozzá. 2 Korintus 6.15-ben azt olvasod, hogy Krisztusnak mi köze van Beliálhoz. A hitetlennek mi köze van a hívőhöz. Nincs közünk a világhoz, és olyan módon, ahogy mi ismerjük egymást, olyan módon nem ismer minket a világ. És aztán a második állítás az az, hogy Isten gyermekei vagyunk. És figyeljetek, ez egy annyira ámulatos dolog. Egy annyira csodálatos dolog, hogy ezt elmondhatjuk magunkról, hogy Isten gyermekei vagyunk. János 1.12-ben azt olvashatod. Akik pedig befogadták, azokat felhatalmazta arra, hogy Isten gyermekeivé legyenek mindazokat, akik hisznek az ő nevében. Miért vagyunk Isten gyermekei? Két oka van, amit 1 János 3.1-ben olvastunk, hogy Isten nagy szeretetet tanúsított irántunk, és a másik, amit itt János 1-ben olvastunk, mert befogadtuk őt, mert hiszünk az ő nevében, mert elfogadtuk Jézus személyes megváltónknak, és ennek következtében Isten a gyermekeivé fogadott. Felhatalmazott minket arra, hogy Isten gyermekeivé legyünk. El nem hiszitek, hogy ez mekkora hatalmas nagy dolog. Csak gondolj egy picikét bele. Én ezen gondolkoztam jó sokat, hogy ahhoz, hogy a mennybe kerüljünk, ahhoz nem feltétlenül kellene az, hogy Isten gyermekeinek neveztessünk. Bekerülhetnénk a mennybe, mint mennyei állampolgárok, úgy, hogy nem vagyunk Isten gyermekei? Hát elméletileg igen. Elfogadtam Jézus Krisztust megváltómnak, és a mennybe kerülök, mint mennyei állampolgár. De ez nem Isten jelleméről tanúskodna. Isten az ő szeretete miatt nem elégszik meg azzal, hogy csak ott legyünk a mennybe. Ő nem egy megváltotta klubját akart létrehozni. Ő nem azt akarja, hogy úgy szólítsuk őt, hogy klubvezető úr, hanem azt szeretné, hogy azt mondjuk neki, hogy apuci, édesatyánk, abba atya, figyelj, csak gondolj ebbe bele, micsoda hatalmas nagy dolog ez, hogy pontosan úgy szólíthatod Istent, az atyát, mint ahogy Jézus is szólítja az ő édesatyát. Márk 14.36-ban, amikor ott a Gecsemáni kertben imádkozik Jézus, akkor így szólítja meg Istent, hogy abba atyám, és ugyanezt mondhatjuk Istennek, abba atyám, apuci, apuci, mi Isten gyermekei vagyunk, mi Isten gyermekei vagyunk. De figyelj, Isten nem elégszik meg ezzel sem,
hogy csak a gyermekei vagyunk, hanem ő azt akarja, hogy az ő fia képére változzunk. Ő azt akarja, hogy az ő gyermekei azok Krisztusnak a jellemét tükrözzék, Krisztusnak a jellemét hordozzák, Krisztusnak a jellemével rendelkezzenek. És ez egy döbbenetes dolog, hogyha 1 János 3-at tovább olvassuk, második versben azt látod, szeretteim, most Isten gyermekei vagyunk, de még nem lett nyilvánvalóvá, hogy mivé leszünk. Tudjuk, hogy amikor ez nyilvánvalóvá lesz, hasonlóvá leszünk hozzá, és olyannak fogjuk őt látni, amilyen valójában. Tudjuk, hogy Isten gyermekei vagyunk, de nem tudjuk, hogy mivé leszünk. Gondolkoztatok már ezen? Hogy egész egyszerűen el nem tudjuk képzelni. Most ebben a testben, itt ebben a világban, el nem tudjuk képzelni, hogy milyen lesz az, amikor olyanok leszünk, mint Krisztus. Amikor ugyanazzal a természettel fogunk rendelkezni, ugyanazzal a jellemmel fogunk rendelkezni, mint Krisztus. El nem tudjuk képzelni. Nem tudjuk, milyenné leszünk. Nem tudjuk. Egyetlen egy dolgot tudunk, hogy ez be fog következni. Azért, mert az Atya megígérte. Tudod, Róma 8:29, mert akiket eleve kiválasztott azokról, eleve el is rendelte, hogy hasonlóká legyenek a fia képéhez, hogy ő legyen az elsőszülött sok testvér között. Tudod mi az, hogy sorsrendelés? A sorsrendelés az azt jelenti, hogy az a sorsod, hogy nem tudod megváltoztatni, hogy az a sorsod, hogy bizonyos dolgok megtörténjenek veled. És csak gondolj ebbe bele, hogy az a sorsunk, az a sorsrendelésünk, el sem tudom kerülni, hogy olyanná legyek, mint Jézus Krisztus. Ez a sorsrendelésünk. Ez Istentől rendelt sorsunk, mert ő ezt eleve elrendelte, hogy olyanok legyünk, mint a fia. Hogy Krisztus képére változzunk. Érted te ezt? Ki érti ezt? Ó, de jó neked. De jó. Én nem értem. Csak beszélek róla, de nem értem. Nem, igazándiból csak tényleg gondolj ebbe bele. Mi Isten gyermekei vagyunk. Ez nem egy hétköznapi dolog. Ez nem egy ilyen, na és akkor mi van dolog. Ez egy természet fölötti dolog. Isten gyermekei vagyunk. És Isten azt akarja, hogy olyanokká legyünk, mint az ő egyszülött fia, Jézus Krisztus. De nem csak természetileg, hanem Filippi 3:21 szerint külsőre is. Ugyanazt a megdicsőült testet fogjuk kapni, mint amivel Krisztus rendelkezik. Isten gyermekének lenni, ez nem egy hétköznapi dolog. Isten gyermekének lenni egy hatalmas nagy dolog. És ez a harmadik. Hogy mindez miért következik be? Mindez miért történhet meg? Miért hívnak minket Isten gyermekeinek? Miért fogunk Krisztus képére változni? Mert az Atya olyan nagy szeretettel van irántunk. Mert szeret minket az Atya. Mert szeret minket Isten. Mert olyan szinten szeret, amit el nem tudunk képzelni. Figyelj, ha megértenéd Istennek a szeretetét, ha úgy tényleg igazán megértenénk Istennek a szeretetét, ha úgy tényleg igazán felfognánk azt, hogy Isten hogyan szeret minket, hogy mennyire szeret minket, az forradalmasítaná az Istennel való járásunkat, az forradalmasítaná a saját magunkról való gondolkodást, egymásról való gondolkodást. Az egész egyszerűen megváltoztatna mindent. Ha úgy igazán megértenénk, hogy mit jelent az, hogy Isten szeret.
Persze, keresztények vagyunk, ismerjük az írást. Tudjuk azt, hogy úgy szerette ezt a világot, hogy az egyszülött fiát adta érte. Tudjuk 1 János 4.9-ből, hogy abból ismerszik meg Isten irántunk való szeretete, hogy az egyszülött fiát küldte el a világba, hogy éljünk ő általa. Igen, ezeket így teoretikusan ismerjük. De úgy igazán, úgy mélyen, értem-e azt, hogy mit jelent, hogy Isten szeret? Fel tudom-e azt fogni, úgy Isten igazából, hogy azért neveztetem Isten gyermekének, mert ő szeret. Semmi másért, csak az ő szeretete miatt történhetett ez meg, hogy Isten gyermekeinek neveztetünk. Milyen ez a szeretet? Gondolkodtál már Isten szeretetén? Régebben, kicsit árukodom magamról, kiadom magam. Régebben nagyon sokat imádkoztam Istennek, és kértem őt, hogy mutassa nekem meg az ő szeretetét, hogy szeretném megérteni az ő szeretetét, és szeretnék az ő szeretetének az interpretátora lenni. Szeretnék az ő szeretetéről beszélni, szeretném az ő szeretetét megmutatni. Lehet, hogy egyszer be fog következni, ezt nem tudom. De Istennek a szeretete, az egy annyira különleges dolog, annyira felfoghatatlan dolog, de annyira fontos, hogy értsük, hogy mit jelent Isten szeretete. Énekek éneke 8-ban, a 6. verstől azt olvashatod. Tégy engem, mint egy pecsétet a te szívedre, mint egy pecsétet a te karodra, mert erős a szeretet, mint a halál, kemény, mint a sír, buzgó szerelem lángjai, tűznek lángjai, az Úrnak lángjai. Sok vizek el nem oltanák-e szeretetet, a folyóvizek sem borítanák azt el. Erős a szeretet, mint a halál. Erős a szeretet. Ezzel a szeretettel szeret minket Isten. Erős a szeretet, mint a halál. Figyelj! Ki az, aki le tudja győzni a halált? Melyikötök az, aki vállalja, hogy legyőzi a halált? Ki az, aki le tudná győzni a halált? A halál erős. Halált nem lehet legyőzni. A halált nem lehet megsemmisíteni. Jézus Krisztus volt az egyetlen, aki legyőzte a halált. De most még uralkodik, és most még mindnyájan meg fogunk halni, feltéve, ha nem jön vissza Jézus, mielőtt még kilehelnénk a lelkünket. Erős, mint a halál. Erő. A szeretet erős, mint a halál. Azt mondja, hogy kemény, mint a sír. Kemény, mint a sír. Figyelj, a sír az egy kőkemény dolog. Voltál már temetésen? Amikor ott állsz egy sírgödörnél, és amikor engedik bele a koporsót, és amikor dobják rá a földet, most már tesznek a koporsókra ilyen párnát, hogy ne dübörögjön úgy a föld, de régebben ezt nem tették, és ilyen hihetetlen dübörgő hangja volt, ahogy a föld a koporsóra ráhuppant. Ez a kőkemény valóságról beszél. Tudod, egy sírgödör mellett a mindenféle emberi teória a halálról, az megsemmisül. Az a kőkemény valóság. Ott beszélhetsz a reinkarnációról, beszélhetsz az őssejtekről, beszélhetsz a hibernációról. Tudod, ezek csak ott üres szavak. A sír az egy kőkemény dolog. És a szeretet ugyanilyen. Nem véletlen, hogy Salamon ezt a példát hozta, hogy erős, mint a halál, nem lehet legyőzni. A szeretetet sem lehet legyőzni. Isten szeretetét nem lehet legyőzni. Nem tudsz semmit tenni annak érdekében, hogy Isten ne szeressen. El tudod ezt képzelni? Sem magasság, sem mélység, sem jelenvalók, sem eljövendők, sem... Semmi nem szakíthat Isten szeretetéből.
Róma 8:38-39. Semmi. A szeretet az erős, mint a halál. Nem lehet megsemmisíteni. Ezzel a szeretettel vagyunk szeretve. Kő kemény, mint a sír. Kő kemény. Ez a kemény valóság, hogy szeretve vagyunk. Ez egy ámulatos dolog. És azt írja is Salamon, hogy tűznek lángjai, hogy a szeretet az olyan, mint egy hatalmas nagy erdőtűz. Volt pár évvel ezelőtt, ha jól emlékszem, Ausztráliában volt egy hatalmas nagy erdőtűz. Sokan meg is haltak, házak égtek el, erdők, nem tudom hány hektár erdő égett le. Egész egyszerűen nem bírták eloltani. Mindent bevetettek, légioltás, földioltás, mindent bevetettek, és egyszerűen csak nem tudták eloltani. Mert ha igazándiból ég, akkor azt nem lehet, azt nem olyan egyszerű, és nem olyan könnyű eloltani. És Isten szeretete ilyen. Nincs az a folyó, nincs az a vízmennyiség, ami eloltaná. Érted ezt? Semmivel nem lehet kioltani. Ó, de hát én elbuktam. Kétszer is egymás után. Sőt, egész napom erről szólt. Bukás után. Sőt, egy éve már bukdácsolok. Isten már biztos nem szeret. Erről beszéltem az előbb. Ha igazán megértenénk, hogy mit jelent az, hogy Isten szeret minket, akkor ilyen csacska gondolataink nem lennének. Akkor nem lenne olyan gondolatom, hogy elbuktam, és Isten már biztos nem szeret. Akkor nem lenne olyan gondolatom, hogy én ilyen vagyok, meg olyan vagyok, meg amolyan vagyok, Isten engem biztos nem tud szeretni. A szeretet erős, mint a halál. Kemény, mint a sír. És sok vizek el nem tudják oltani. Egyszerűen nem tudod eloltani. És ez az a szeretet, amivel szeretve vagyunk. Ez az a szeretet, ami miatt Isten gyermekeinek neveztetünk. Ez az a szeretet, ami soha, 1 Korintus 13:8, soha nem fog elmúlni. Soha nem fog elmúlni. Itt az énekek éneke 8-ban, a 7. versnek a B része azt mondja, ha az ember minden házabeli marháját adná is e szeretetért, mégis megvetnék azt. Fontos, hogy ezt lássuk. A szeretet az erős, mint a halál. Kemény, mint a sír. Sok víz el nem tudná oltani, de ez a szeretet nem árucikk. Ezt a szeretetet nem tudod megvenni. Ez a szeretet, ez nem rajtad múlik, nem rajtam múlik, nem a szeretet alanyán múlik, hanem ez a szeretet azon múlik, aki adja. És ezt nem tudjuk befolyásolni. Érted ezt? Nem tudod befolyásolni. Nem tudod befolyásolni. Nem tudsz se értetenni, és nem tudsz se ellenetenni. Nem fog Isten jobban szeretni akkor, hogyha makulátlan életet élsz, hogyha te vagy a legtüchtigebb keresztény a világon. Nem fog jobban szeretni. És hogyha azt gondolod magadról, hogy egy huszadrangú keresztény vagy, akkor se fog kevésbé szeretni. Isten szeretete nem rajtunk múlik. Ez a szeretet, ez csak és kizárólag rajta múlik. És ez olyan csodálatos dolog, hogy ezzel a szeretettel vagyunk szeretve. Ezt a szeretetet tudhatjuk magunknak. János azzal kezdte, 1 János 3:1-ben, hogy milyen nagy szeretettel van irántunk az Atya, Isten fiainak neveztetünk, és utána teszek kijelentést. Azt mondja, és azok is vagyunk. És azok is vagyunk.
És tudod, ezt ennek a szeretetnek köszönhetjük. A világ nem ismer minket. A világnak fogalma nincs arról, hogy kik vagyunk. A világnak fogalma nincs arról, hogy mit jelent az, hogy Isten gyermekének lenni. Fogalma nincs arról, mit jelent kereszténynek lenni. De mi tudjuk. Szeretetnek lenni. Szeretetnek lenni. Isten szeretetének a tárgya lenni. Ezt jelenti azt, hogy Isten gyermekei vagyunk. Hogy ő hozzá tartozunk. Hogy az ő nevét viselhetjük. Hogy az ő családjához tartozunk. Figyeljetek, ez egy hihetetlen nagy dolog. Ezzel az el nem múló, el nem oldható, erős, kőkemény szeretettel vagyunk szeretve. És ezért van, hogy Isten gyermekeinek neveztetünk. Semmi másért. Ezért van. Isten szeretetének köszönhetően mi Isten gyermekei vagyunk. Mit jelent az, hogy Isten gyermekei vagyunk? Az, hogy semmi közünk nincs a világhoz. Az, hogy semmi közünk nincs a világhoz. Hogy nem szeretjük a világot, se azt, ami benne van. Mert minden, ami a világban van, az nem Istentől van. Hogy Isten gyermekének lenni, az azt jelenti, hogy Istenhez tartozunk, az ő nevét hordozzuk, az ő házanépe vagyunk, szentek polgártársai vagyunk, őhozzá tartozunk. Azért, mert nagy szeretettel van irántunk az Atya. Amen. Úrunk, csak köszönjük neked. Köszönjük, hogy ennyire szeretsz minket. Köszönjük, Urunk, hogy hozzá tartozhatunk, hogy a gyermekeid lehetünk. Köszönjük, hogy te fiat képére változtatsz minket. És köszönjük, hogy ezt a sorsot el sem tudjuk kerülni. Drága Urunk, magasztalunk téged, dicsérünk. Ha van itt köztünk valaki, aki még nem mondhatja magáról azt, hogy Isten gyermeke, hadd adjak egy lehetőséget arra, hogy Isten gyermekévé válj. Azt olvastuk János 1-ben, hogy aki hisz Jézus Krisztus nevében, annak megvan az a joga, hogy Isten gyermekének neveztessen. És ha eleddig még nem hittél Jézus Krisztusban, akkor csak bátorítalak, hogy fogadd előtt személyes megváltódnak. Ha az interneten nézed, akkor csak te is mondd utánam azt az imát, amivel elfogadhatod Jézust személyes megváltódként. Mondd a szívedben hittel. Drága Jézus, köszönöm, hogy megváltottál. Köszönöm, hogy kifizetted helyettem a bűnnek az árát. És köszönöm, hogy Isten gyermekeinek neveztethetek. Elfogadlak téged. Legyél a személyes megváltóm. Költöz a szívembe. Adj egy új életet. Adj egy új szívet. És adj örök életet a mennybe. És csak köszönöm neked. Te drága nevedben. Amen. És ha most életedben mondtad el ezt az imát először, akkor amíg még mindenkinek be van csukva a szeme, és meg van hajtva a feje, csak kérlek egy pillanatot, tedd fel a kezed. Szeretnék veled imádkozni, szeretnék veled együtt örülni. Ez életünk legjobb és legfontosabb döntése. Ha az interneten nézed és elfogadtad Jézust, akkor küld nekünk egy e-mailt, hogy együtt tudjunk örülni veled. És csak köszönjük, drága Urunk. Csak kérünk, hogy áld meg az előttünk lévő hetet, Urunk, és csak kérünk, hogy segíts nekünk megérteni, mit jelent az, hogy a te gyermekeid vagyunk, mit jelent az, hogy szeretve vagyunk, mit jelent az, hogy hozzátartozunk. A drága nevedben, Krisztus nevében. Amen.